A határ mindkét oldaláról érkeztek résztvevők a magyar-horvát együttműködési program jegyében megrendezett konferenciára. A rendezvényen a megvalósítás alatt álló pályázatok jó gyakorlatait mutatták be. Nagyon sok hasznos, értékes projekt született az elmúlt időszakban. Talán ki kéne emelni természetesen a horvát fél számára nagyon fontos aknamentesítést. Beszélhetünk természetesen a kis és közepes vállalkozások támogatását célzó projektről, de nagyon sok kisebb volumenű, de annál hasznosabb kulturális tárgyú pályázat is született. A Magyarország-Horvátország határon átnyúló együttműködési program célja egyebek mellett a két ország közötti fenntartható gazdasági kapcsolatok megerősítése, fejlesztése, a természeti és környezeti értékek megőrzése. Nagyon fontos, hogy olyan Európai Uniós forrásokhoz tudunk jutni, ami jelentősen segíti a turizmus lehetőségeinek a bővítését. Nálunk az elmúlt 5 évben elképesztő fejlődésre tett szert a kerékpáros turizmus, csak egyet jól jelzi, hogy a versenyünkön többen jelentkeztek, mint Zalakaros állandó lakóinak a lélekszáma. Mindez jól mutatja, hogy nagyon fontos ez az ágazat Zalakaros számára is. A rendezvényen a természet és környezetvédelemről, a turizmus fejlesztésről és az oktatási együttműködés támogató projektekről hallhattak előadásokat a résztvevők, akik a hamarosan megjelenő új pályázati felhívásokról is tájékoztatást kaptak.